Az Albert Deluxe folyamatos termékszállító egy amerikai-európai közös gyártmány, ami azt jelenti, hogy a szállító abban az országban készül, a nagy része, a főbb elemek, a gázégők, a csigák, egyéb mozgató berendezések abban az országban, ahol a legtöbb kukoricát termelik, és a legjobban értenek a kukorica szállítók gyártásához. Az európai része pedig az a gázégők és az egyéb villamos berendezések, amik megfelelnek az európai szabványoknak, az itt készülnek nálunk, mi általunk. Mögöttem látható egy kisebb teljesítményű szállító. Ez 7 tonna per órát tud kukorica esetében 25-ről 15%-ra való vízelvonással, 15 fokos külső levegőhőmérsékletnél. Standardben a szállítóink horgonyzott acélból készülnek, a belső lemezük, a külső lemezük viszont alumíniumból készül, annak érdekében, hogy minél tartósabb legyen. Az Albert Deluxe folyamatos szállítók egyik nagy előnye a könnyű kezelhetősége. A vezérlőpult nagyon egyszerű, nyomógombos, bárki által könnyen megtanulható. Azonban, ha valaki modernebb verziót szeretne, akkor érintőképernyős változatban is tudjuk szállítani. Itt egy nagy teljesítményű szállító látható. Ez 25 tonna per órás teljesítményre képes, 25-ről 15%-ra való vízelvonással.